Önök a Kultúrszobát, a Tolnatáj Televízió kulturális magazinját látják, köszöntöm nézőinket! Földes László, vagy közismertebb nevén Hobó ezúttal visszanyúlt élete korai időszakához. A kommunista családban született egykor történelem tanár, a Gulág világát vitte színre. A Hobó a Gulágon című darab azután született, hogy a szerző látogatást tett az egykori oroszországi táborba. Persze, ma is mondják, fenyegetnek, ne írd, hogy nem kell a múltat fellánytorgatni. Vagy, ahogy az ősi orosz közmondás mondja, ki a régit emlegeti, fusson ki a félszeme. Csak hogy a közmondásán folytatása is van. Aki pedig elfelejti, annak mind a kettő. Így van Hobó a darabról és önmagáról. Kommunista családban születtem a II. Világháború legvégén. Bár nem követtem az elvárásokat, valamiért ma is úgy érzem, közön van ehhez a szörnyűséghez. De ismerem ezt a világot és rengeteg embert, akikre emlékszem, akiknek egy része sose már nem él, másrészt sok velem egykorú valakik letagadják a saját múltjukat, vagy próbálnak megfeledkezni róla, amiről egyébként nem lehet, de hozzá kell tennem, hogy még a korábbi dolgokról se könnyen tudok megfeledkezni, hiszen az édesanyámat, amikor terhes volt velem a fasiszta rendőrségen, terhes állapotában rugdosták. Még én meg se születtem, már elkezdődött az egész dolog 1944-ben. Úgyhogy hogy ez nem úgy van, hanem hát hogy az ember kiválasztja a dolgokat, legyen az például zene, hanem úgy gondolom, hogy a dolgok választják ki az embert. Tehát rám egy igen nagy és csodálatos feladat hárult, amit cipelek, görgetem a kövemet boldogan és büszkén, pedig nehéz kő. Ez a zene és az önkifejezés vagy a világra való reakciónak a terhe, ami ebben a Gulág virágaiban vagy a Hobó a Gulágon című esben hát eléggé nehéz, szomorú, kegyetlen és kíméletlen, de őszinte formában mutatkozik meg. Egyik foglalkozásom szerint történelem tanár vagyok, mondta. A háború és az úgynevezett szocializmus krónikája kiemelten érdekel. Úgy gondolom, hogy ha Auschwitzot annyi művészeti formában áprázolták, nagyon sokszor káprázatosan, és ugye itt elhangzanak ilyen hangok, hogy milyen sokat foglalkoznak Auschwitzon, akkor nem egészen értem, hogy ugyanazok, akik ezt mondják, miért nem foglalkoznak a Gulággal, hiszen több százezer magyar emberről van szó. Nem az én kötelességem lenne, nem is az, hogy én ezzel foglalkozom, hogy megcsináltam ezt a színdarabot és ezt a monodrámát is, amit ma este fogok játszani, hanem én mindig azt csinálom, amit érzek, nem törődöm azzal, eddig se kellett ezzel törődni, mert a közönség érdeklődése és a szeretete megvéd. Nem kell törődnem azzal, hogy kinek mi a vélemény, mit engednek, vagy mint nem. A saját családomból volt, aki megtiltotta például, hogy megírjam ezt a Gulág dolgot, ami a Nemzeti Színházban megy darabként. A dolgomat csinálom, ez nem tűnik nagy képűségnek. Versek, novellák, történetek, dalok, szomorúak és vidámak még a világ legborzalmasabb helyén is születnek. Ilyen hely volt a Gulág, amely az ártatlan milliókat, köztük sok százezer magyart is elnyelő és megsemmisítő szovjet munkatáborok gyűjtő neve. A táborokban született művészeti alkotásokat nevezi Hobó a Gulág virágainak. A darabban Vlagyimir Viszocki zenéjét használta fel. Teljes ügyben állok, minden szem látva, a mikrofonnál, mint egy szentkép előtt. Neki látok a szokásos dolgoknak. Nem, ma úgy, mint a lőrés mögött. Nem tetszem a mikrofon lelkének, és mindenki unja már a hangomat. De hogyha nem szívemből zenélek, felhangosítja a hazugságomat. Elmentem perbe, meséli Hobó, hogy szemlésüljek azzal, amivel még lehet, ami megmarad belőle. A 36-os láger már ma múzeum, se rabok, se sírok nincsenek. Mit találtam ott, ami legjobban megrázott? Üzeneteket. Mindenhol. Ott és akkor döntöttem el, hogy csinálok valamit. Egy ukrán költő történetét elmondta a múzeumigazgató egyetemi professzor úr, aki engem mint egy ilyen
bárdot, ahogy ők mondják, hogy ilyen énekes Isten csapását fogadott, mert ahogy megtudta rólam, hogy én kicsoda vagyok, nem tudom pontosan, hogy honnan. És akkor hát ott voltam 3 napig a táborban, a Permi 36-os lágerben, és ott elmondta nekem ezt a Vasisztus nevű ukrán költőnek a történetét, nevezetesen, aki már régóta ott volt, és minden évben 2 napra meglátogathatta a felesége, ő pedig erre készülve tűhegyes szeruzával leírta a verseit, lekörmölte, összetogatta a lapokat egy nejlonzacskóba, rakta, lenyelte, majd a felesége érkezése előtti napon, felesége érkezése előtti napon lenyelte, a találkozások házában kiürítették, és lemosták, és a felesége is lenyelte, hogy nehogy a villám ellenőrzéskor, vagy távozáskor, amikor is minden testnyilásába belenéztek az asszonynak, megtalálják a verseket, és a versek így kijutottak, és megmaradtak. Ez engem annyira megrázott, hogy igazából akkor döntöttem, hogy csinálok valamit. Ha egy részét annak, amit ott kaptam, továbbadom, azt, amit mások is megőriztek és továbbadtak, és amíg ez a láthatatlan, végtelen sor meg nem szakad, amíg önök is meghallgatják és őrzik, vagy továbbadják, addig az elhurcoltak üzenete él. Baj van, testvér. Vigyázz magadra. Minden arénán porondot utálok. A tehetségét apró pénzért tudom. Történhetnek velünk nagy változások, de régi szarba lépünk az új úton. A régi korok télűző hagyományát, a kiszebáb égetést elevenítették fel hétvégén Szekszárdon. A helyi fősővárosi kör tagjai nem első alkalommal rendezték meg a családoknak szánt programot, amit a legjobban a gyerekek élveztek. Tömték meg szalmával a földre fektetett több méter magas kiszebábot. Néhány perccel később pedig már lángolt is a kiszebáb. A kicsik ezt élvezték a legjobban. Nagyon jól égetett a kiszebáb, és mindenkinek melegebb volt. Amikor így dőlt el, akkor a Krisztiánnal hintáztunk, és így most így, így melegedik a kezem, meg hát jó volt nagyon. A néphagyomány szerint a kiszebába telet a bőtöt és a betegségeket szimbolizálja. Elégetésével a kellemetlen dolgokat igyekeztek távolra űzni maguktól az emberek. Valószínűleg ez egy középkori hiedelemből adódóan, ugye, hogy csökkentek a nappalok, ettől féltek az emberek, megjelentek a betegségek is, és ide tűzik az, hogy tűzzel próbálták, tűz körül próbálták körbeállni, és ezzel úgymond hívni az akkori, amiben hittek, nem tudom, isteneknek. Ugye ez egy néphit, és valahol azt beszéltük az előbb is, hogy bejött nekik, hiszen tavasszal ugye elkezdtek a nappalok ugye megint hosszabbodni, úgyhogy és ott bementek úgymond a melegebb helyekre, ebből lettek a bálozások, de a kiszebáb égetés kapcsán pedig ugye a betegségek, a rontásokat próbálták valahogy elkerülni, legyőzni, és ők hát ebbe hittek. Most is láttam, volt egy-két aranyos kisgyerek, hozta, ráírt a papírra, hogy milyen betegséget, mit szeretne letudni magáról, és akkor ezt beledobjuk a tűzbe. Hit kérdése minden, úgyhogy, és hát jön a tavasz. A szekszárdi fősővárosi kör nem első alkalommal szervezte meg a város kápolna terén a régi korok hagyományos télűző eseményét, a kiszebáb égetést. A főként családoknak szánt program igazi összefogás eredményeként valósult meg. Volt, aki a szalmát adta, mások régi, már nem használt ruhákat, megint mások pedig a borukat ajánlották fel, és volt, aki zsíros kenyeret csinált. Mi abban hiszünk, ebbe az összefogásba, az előbb a hitről beszéltem,
Előkerült egy fényképünk is, bár erről már többször beszéltünk, egy 1921-es, az előző fősővárosi körnek a fényképe. Ugye ők színi kör voltak, ilyenkor szoktuk elmondani viccből, hogy nem volt tévé és nem volt internet, úgyhogy egymást szórakoztatták az emberek. Most ezt próbáljuk mi is egy kicsit lerúgni magunkról, hogy ne csak az internet meg a tévé legyen a gyerekeknek, hanem akkor hát ide ki tudnak jönni. És hát majd meg kell nézni, csak szülői fejjel is nézem majd szegényeknek a kis ruhája, hogy fog kinézni, de sokkal jobb történet, mint ott ülni a számítógép előtt szerintem. Nagyon készségesek a tagok, staflikat kapunk, szalmát kihozzon, tehát ahogy az elején is mondtam, az elsőnél egy kicsit nehézkes volt, telefonálgatások, te ezt hoztál, te amaz hoztak, ugye nem felejtetted el, most meg szinte mindenki magától és ajánlja föl, hogy figyelsz rám, ír, és én megyek, én ezt akarom intézni. Érzi szerintem mindenki, hogy jó ez az összetartozás, összefogás, úgyhogy jó kis csapat épül. A kiszebáb égetésen több százan vettek részt. Miközben a világ számos pontján elismerik és hívják vissza színházat csinálni, Magyarországon sok vitát kavar munkássága. Nemrégében az ország három legmeghatározóbb kulturális személyiségei közé választották, Alföldi Róbert volt a vállalkozói szalon vendége. Ha nem színész lettem volna, akkor pap lennék. Persze nem önszántamból, hanem mert a szüleim annak szántak, mondta magáról. Azt mondja, nem zavarja, ami körülveszi, ő a munkájára koncentrál, és abban elmond mindent, amit fontosnak tart a világról. Én nem nagyon tudom, hogy én hogyan tudom jobban fölvállalni a saját, inkább így mondom, hogy állampolgári felelősségemet. De ennek nincs köze ahhoz, hogy esetleg mi van körülöttem. Mert szerintem ez nem függ össze. Ugye én ezt is gondolom, hogy nem függhet össze, hogy egyébként ki mit mond, mit gondol, milyen tendenciák vannak, hova engednek be, hova nem engednek be 2019-ben. Tehát ennek nem lehet ahhoz köze, hogy én egyébként mit gondolok a világról, vagy mi nem tetszik, vagy miről szeretném, vagy mit szeretnék, hogyha mi változzon. Nem függnek össze a dolgok, tehát ezek a dolgok nem függnek össze. Ez tőlem függetlenül történik. Soha nem jelentkeztem szerepre. Ha nem én vagyok egy rendező elképzelése, akkor nem tolakszom. Persze a harmadik Rihárdot azért én szerettem volna eljátszani, azt kaptam 50. születésnapomra, meséli. Ezek mind olyan dolgok, amiket az ember nem hagy ki. Tehát nem hagyod ki azt, hogy Higgins játszhatsz, és azt se hagyod ki, hogy a Serbánnal csinálhatsz egy harmadik Rihárdot. Tehát ezek nagyon jó anyagok, vagy nagyon jó, inkább így mondom, nagyon jó lehetőségek, főleg azokkal az emberekkel, akikkel csinálom. És hogyha ez bejön, vagy az emberek szeretik, vagy sikerül, akkor az meg természetesen az a cél. Na, soha nem lehet tudni, hogy valami igazán be fog-e jönni, vagy sem. Az, hogy mit rendezek, az meg szintén nagyon sok mindentől függ. Tehát a Hegedűst, azt ugye a Zikuráta meg a Rosta Máriával csináltuk, akivel nagyon sok mindent csináltunk, főleg nagy zenéseket. A Don Giovanni az meg megrendelés. Tehát ez egy konkrét felkérés volt a Don Giovanni. És hát érted, Don Giovanni-ra sem mondod azt, hogy nem. Általában nem nagyon szoktak annyira fölkérni. Tehát azt azért úgy tudják, hogy arra úgyis nemet mondanék. És hogy ehhez képest miért vállal mondjuk zsűrizést egy televíziós zenés tehetségkutatón, egyszerű a válasz. Nagyon egyszerű, pénzért. Másrészt meg én azt gondolom, hogy ezben mind a kettőben az ember ugyanúgy meg tudja csinálni azt, ami... Tehát én egyiket sem szégyellem, sőt. Sőt, tehát itt ott is tudsz úgy működni. Tehát ott is tudsz úgy működni, hogy saját magadat képviseled, hogy azokat az értékeket képviseled, amiben hiszel, és ezeket is lehet jól csinálni, azt gondolom, és ezeket is lehet rosszul csinálni. Tehát én nem szeretem ezt a... Miért ne tévéznél? Vagy miért ne lennél a közösségi felületen így fent, amikor a világnak ez egy nagyon fontos része, és nagyon természetes része, és az emberek nagyon nagy része ezt használja. Ha mindez, ami körülvesz, nem lenne, remélem, akkor is sikeres tudnék lenni a munkám miatt, mondja. Nézd, ez olyan, hogy persze minden botrány jót tesz az embernek, az első botrány jót tesz az embernek, a tizedik botrány, hogyha nincs mögötte valamiféle valós teljesítmény vagy minőség, az már szerintem nem lenne fontos.
Tehát, mert mégiscsak azért van nekem ez a konfliktusom, vagy nekik van velem ez a konfliktusuk, mert hogy talán mégiscsak valami olyasmit sikerül a munkatársaimmal, vagy az adott színházzal csinálni, ami szól valamire. Meghatott, hogy beválasztottak a legjobbak közé, és ez újabb lökést adott. Mondta tényleg őszintén, majdnem megrendüléssel. És bár valóban New Yorktól Hongkongig bárhol dolgozhatnék, nem tudok innen elmenni. Hogyha önazonos vagy, tehát hogyha azt, amit csinálsz, azt teljes erőbedobással csinálod, akkor az is valamilyen. Aztán erre lehet azt mondani, hogy ezt én szeretem, vagy nem szeretem, vagy bírom, vagy nem bírom, de hogy mindenki, rajtad múlik az, hogy amit csinálsz, azt milyen minőségben csinálod. Az, ami belőlem igazán érdekes, hogy az, amit én tudok, az innen van, az ez. Soha sehol máshol nem tudok. Azt gondolom, olyan zsigeri ügyekről beszélni, mint itthon. Nagyon egyszerű oka van, nem ismerem. Tehát dolgoztam nagyon sok felé, mindenhova visszahívnak, tök sikerem van, minden nagyon cool, de mégiscsak mindig egy kulturális érdekesség maradok. És engem az jobban érdekel, hogy főleg most, amikor finoman fogalmazva bonyolultak itt a viszonyok, hogy olyanról beszéljek, ami talán mindünket érdekel, vagy ami a másra nem kényszeríti az embereket, arra biztosan, hogy kommunikáljanak egymással, vagy egy pillanatra elgondolkozzanak, hogy az adott bevett, beléjük vert, vagy önmaguk által nagyon erősen ragaszkodott vélemények és tények vajon úgy vannak-e. Meg bármi furcsán hangzik, de én nagyon szeretem ezt az országot. Tehát én Budapestén megőrülök. Tehát szerintem nagyon kevés ilyen város van, mint Budapest. Meg hát, hogy mondjam, itt lakom, itt van a lakásom, itt vannak a barátaim, itt van a hentesem, itt van a kutyasétáltató ismerősök. Szóval minden itt van. Meg van bennem egy ilyen dafke is. Ez a nehéz megy, nem nekem kell elmenni. De nehéz, szerintem nehéz már 50 évesen elmenni, de szerintem 40 évesen is nehéz elmenni. Miközben egy csomóan mennek el, és próbálnak új életet kezdeni. Én azt látom, hogy nem nagyon sikerül. Több mint egy évtizede rendeznek Magyarországon országos Line Dance és Country Fesztivált. Eddig Budapesten tartották az összejövetelt, idén először vidéki városba hozták el. A Line Dance vonaltáncot jelent, amit a táncosok sorokba rendeződve country zenére ropnak. Ezt a táncformát sokszor a vadnyugat világához kötik. Akik beléptek az eszi sportcsarnokba, azok első pillanatban azt hihették, a vadnyugatra tévedtek. A western csizmában és cowboy kalapban táncolók sokasága a country zenére csak úgy ropta. Kellemes látvány nyújtottak az összeöltözött együtt táncoló csapatok, volt, hogy több is egyszerre, többségében azonban hölgyek. Tolna megyében a Csámpai Country Road Club volt az első line dance táncsoport, mely 12 éve alakult Dobai Györfi Orsolya szárnyai alatt. Ő tanítja az alaplépéseket, a táncokat, a koreográfiákat. Mint mesélte, eleinte feljárt Budapestre, ő maga is megtanulni a táncot, és úgy adta tovább a csoportban. Az első vidéki fesztivált izgatottan várták a főszervezők. Most már kell van, hogy az első
rengeteges bulit csaptak. A vadnyugati hangulat késő estig kitartott. A rendező Csámpai Country Road Club tagjai kitettek magukért az első vidéki fesztiválon, melyet több is követ majd. Minden munkatársam nevében köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!